Köszöntöm a videó nézőit, a tanulni vágyókat. A mostani témánk az etnikai viszonyok és nemzetiségi kérdés a dualizmus korában című téma lesz. Nézzük is meg, mi az a feladatlista, amit ki kell pipálnunk ennek a témának az átbeszélése során. Etnikai viszonyokról fogunk beszélni a kiegyezést követően, nemzetiségi arányokról a Magyar Királyságban, magáról a nemzetiségi törvényről, arról, hogy a nemzetiségek és a magyar állam viszonyában két nagy szakasz van, a passzív nemzetiségi politizálás és az aktivizálódás évtizedei témák, ezeket fogjuk most megnézni. Kezdjük is az etnikai viszonyokkal. 1867-ben a Magyar Királyság így nézett ki, térképileg nemzetiségek lakhelye fel van tüntetve ezen a térképen, hogy hol melyik nemzetiség él többségben. Népszámlálási adatok alapján 1850-ben 11,6 millió lakosa volt a Magyar Királyságnak, ezt Horvátország a déli élénkzöld rész kivételével rögzített adat, és 1910-ben a történelmi Magyar Királyság felbomlását megelőző utolsó népszámláláskor a Horvátország nélküli részek lakossága 18,2 millió lakosból állt, tehát látjuk, hogy mintegy 6 évtized alatt nagyjából 6,5 millióval növekedett a lakosság. A magyarság aránya az összlakosságon belül is változásoknak volt kitéve. 1850-ben még az a trend volt érvényben, hogy ami tulajdonképpen a 18. századi újranépesítést követően is jelen volt, az, hogy 41,5%-ban, tehát relatív többségben, legnagyobb nemzetiségként, de nem többségben lévő nemzetiségként létezett a magyarság a királyságban. 1910-re ez 54,5%-os arányt jelent, tehát 60 év alatt 13%-kal megnőtt a magyarok aránya, ennek az okairól későbbiekben fogok beszélni. Nézzük meg tehát a nemzetiségi arányokat. Általánosságban elmondhatjuk, itt látható a híres vörös térkép, amelyet Teleki Pál gróf állított össze, a trianoni békeszerződésre vitte ki ezt a magyar delegációt, tehát az első világháború végi magyar nemzetiségi letelepedést sugallja ez. Meg kell állapítanunk, hogy valójában ugye nincsenek tiszta nemzetiségi területek, tehát mindenhol több nemzetiséggel együtt. A magyarok többsége azonban, ahogy a térképen is látszik, a középső területén él az országnak, míg a nemzetiségek többsége a perem területeken található. A nemzetiségi arányok változásának az oka, tehát amiről beszéltünk, hogy hogyan lesz 41,5%-ból 54,5%-nyi a magyar lakosság aránya a dualizmus éveinek végére. Először is az is megtörténik, hogy elmagyarosodás indul be a lakosságban, ez nagyjából 2 millió főt érint a szabadságharc bukása és az első világháború kitörése közötti 6,5 évtizedben. Tehát ez a 2 millió főnek a túlnyomó többsége a magyarországi zsidóság és németek közül kerül ki, de természetesen minden nemzetiségben vannak, akik elmagyarosodnak önmaguktól, minden kényszer nélkül, választás, szabad választás révén. Nagyobb volt a magyar lakosság körében a természetes szaporulat ebben az időben. Ugye, ahogy láttuk, a nagy alföldi területeken elsősorban földművelésből élő magyarok körében hát nagyobb volt a természetes szaporulat. A kivándorlás, amelyről itt láthatunk adatokat, hogy mekkora arányban zajlott ez, mekkora arányban érintette ez a különböző Magyarországon élő nemzetiségeket. Ebből látjuk, hogy
és az adatok rendelkezésünkre állnak, hogy az összes kivándorló, amit ugye a költő is megénekelt, hogy kitántorgott 1,5 milliónk, ennek csupán 33%-a volt magyar nemzetiségű, ahogy az ábrán is, a táblázatban is látszik, többségükben ezek a nemzetiségek közül kerültek ki ezek a kivándorlók, elvándorlók, emigrálók. Az asszimilálódó nemzetiségek okozták, nemzetiségek körében lévő asszimiláció, magyarsághoz való asszimiláció okozta még többek között ezt a arányváltozást. Ez ugye egyrésztről természetes volt, ahogyan erre utaltam az elmagyarosodás kapcsán, másrészt azonban volt egy erőszakos állami jellegű asszimiláló törekvés, erre a későbbiekben a jogalkotás és a feszültségek ismertetésénél rá fogok térni, és meg kell jegyeznünk, hogy a városokban erőteljesebb volt a magyar lakosság aránya, nagyjából a városlakosok 75%-a magyar nemzetiségű volt az egész királyság területét tekintve, tehát az még inkább egy asszimilációs hely volt, ha valaki városba költözött. Beszéljünk most a nemzetiségi törvényről, amely ugye az 1868. évi 44. törvénycikk, amelyet Deák Ferenc és Eötvös József dolgoztak ki, és ez volt a korszak leginkább liberális nemzetiségi törvénye, legalábbis európai viszonylatban, és viszont volt egy gyengéje, mégpedig a reformkorból örökölt politikai nemzet koncepcióján alapult, amely ugye azt jelentette, hogy minden ember, minden polgára egy az országnak ugyanazokat a jogokat birtokolja származástól függetlenül. A tartalmában a nemzetiségi törvény garantálta a széleskörű nyelvhasználatot, tehát például a hivatali ügyintézésben és az oktatásban is anyanyelvet tanulhattak, illetve anyanyelvet használhattak a nemzetiségek. Ugye ebben a korban az ország lakosai, különösen a több nemzetiségű területeken alapvetően több nyelvűek voltak, több nyelven beszéltek, és például a hivatali ügyintézésben volt egy iratlan szabály, vagy nem is annyira iratlan, hogy azon a nyelven kellett a beadványt megválaszolni, amely nyelven azt beadták. Tehát erre volt lehetőség a nemzetiségek részére, ezt értjük széleskörű nyelvhasználaton. Kulturális intézményeket alapíthattak, tehát dalárdákat, olvasóköröket, önképzőköröket, színházi köröket, viszont nem kaptak kollektív autonómiát a nemzetiségek, tehát a területi és politikai autonómiájuk nem valósult meg a Magyar Királyságon belül, és ezért ezt a nemzetiségi törvényt, amely ugye 1868-ban megszületett, a nemzetiségek nem fogadták el, kevésnek tartották. A passzív nemzetiségek a következő témánk. Ugye mit értünk ezen? Az 1867, tehát a kiegyezéstől 1890-ig nagyjából passzivitásba vonulnak a nemzetiségek. Sérelmi politizálást folytattak, tehát magyarán azokat a sérelmeiket hozták elő folyamatosan az országos és helyi politikában, amelyeket ők a nemzetiségi törvény és a magyar nemzetiségi politika, állami nemzetiségi politika alapján gondoltak. Tehát ennek ugye volt némi alapja, 1879-ben kötelezővé tették a magyar nyelv oktatását az iskolákban, erről rövidesen egy forrást is meg fogunk nézni. A nemzetiségek sérelmei közé tartozott, hogy nem kaptak valójában állami támogatást a kulturális életükhöz, tehát nem ugyan garantálva volt, hogy megélhetik a nemzetiségi kultúrájukat, ahogyan utaltam rá korábban, egyesületek formájában, de ezekhez a magyar állam nem biztosított financiális hátteret. Ellenőrzés alá vonták az egyházakat, ugye a magyar nemzetiségek jelentős része az bizony felekezetekhez kötődött, például a szlovákok, evangélikusok
és katolikusok voltak, vagy éppen a görög katolikusok, a Kárpátalján élő ruszinok, vagy a románok, a görög az ortodoxiával, a szerbek az ortodoxiához köthetőek. Tehát tulajdonképpen vallásilag az egyházi életük a nemzetiségi lét megélésének volt egy helyszíne, ezt az állam ellenőrzése alá vonta az egyházügyi törvénnyel. Bezárattak iskolákat, amennyiben nem feleltek meg az 1879-es oktatási törvénynek, és betiltottak egyesületeket, például a Matica Slovenskát, a Szlovákia anyánkat, amely a szlovákoknak egy nemzeti egyesülete volt. Nézzük meg a forráshasználatban, hogy mi utal arra, hogy az idézett törvénynek, és ez a már korábban említett 1879-es a magyar nyelv tanításáról a népoktatási tanintézetekben, magyarán az állami alsótagozatos is elemi iskolákban, hogyan kell a magyar nyelvet tanítani, erről szólt a törvény, és mi utal arra, hogy az idézett törvénynek nemzetiség ellenes tartalma van. Kérem a nézőt, hogy most álljon meg egy pillanatra, állítsa meg a videót, olvassa el ezt a szöveget, jegyezze föl önmagának a füzetébe vagy a papírjára, hogy milyen utalások vannak arra, hogy ez nemzetiség ellenes elemeket tartalmaz ez a törvény. Nézzük, hogy én mit gondoltam ebben megmutatni. Az egyik ugye a második paragrafusban az, hogy a magyar nyelvet beszédben és írásban el nem sajátította valaki, hogy azt olyan szinten, hogy azt népiskolában taníthassa, akkor nem lehetett alkalmazni, mint tanerőt ezekben az intézményekben. A harmadik paragrafus utal a vegyes nemzetiségű magyar és nem magyar ajkúak vegyesen laknak területekre, ott olyanokat kellett az iskolában alkalmazni csak tanítóul, akik képesek a magyar nyelvet tanítani, és a negyedik paragrafus azt írja le, és ezt fel is olvasom, bár csak a köteles, tehát kötelező tantárgy kifejezést emeltem ki, hogy a magyar nyelv bármi némű nyilvános népiskolában a köteles tantárgyak közé ezennel felvétetik, tehát kötelezővé tették a magyar nyelv tanítását nem csak az állam által fenntartott népiskolákban, hanem az egyházak által fenntartott népiskolákban is, és nyilvánvalóan a nemzetiségek ezt úgy élték meg, hogy az ő nyelvhasználatuknak, amit egyébként az 1868-as törvény megígért nyelvhasználatot oktatásban, kulturális életben, ez egyfajta korlátozását jelenti. 1890-től elkezdtek aktivizálódni a nemzetiségek, nagyjából itt lehet meghúzni ezt a határvonalat. Mik lehettek ennek az okai? Az egyik ok, hogy Románia és Szerbia ebben az időben már stabilan nemzetállamok voltak, ugye a török birodalomtól függetlenedve, támogatták a magyarországi románokat és szerbeket. Tehát megvolt az az anyanemzet, amelyre támaszkodva lehetett tulajdonképpen ezt a nemzetiségi érdekérvényesítő politikát elindítani. És a nemzetiségi területek gazdasági fejlődése Magyarországon azt eredményezte, hogy létrejött egy polgári értelmiségi réteg, vagy ez a réteg megnövekedett a magyarországi nemzetiségek körében, akik immár tudták azt a kulturális, intellektuális, gazdasági küzdelmet folytatni, ami a nemzetiségi jogok tágítására irányult, és az anyaországokkal való kapcsolattartás erősítésére. Milyen területei voltak az aktivizálódó politikának? Egyrészt erősödött a sajtó, tehát a nemzetiségi nyelven írt sajtó. 1910-re már több mint 50 olyan sajtóorgánum volt, amely valamelyik magyarországi nemzetiség nyelvén horvátul, szerbül, románul vagy szlovákul publikált. Pártok jöttek létre, tehát volt szerb nemzeti párt, román nemzeti párt és más nemzetiségi pártok, szlovák nemzeti párt is, és ezeknek a képviselői, mint például itt a képen látható román nemzeti párti képviselők, bejutottak a magyar
törvényhozásba, országgyűlésbe is, és aktivizálódtak az ott lévő parlamenti képviselők a nemzetiségi jogok képviseletében, illetve a sérelmek nyilvánosság elé tárlásában. Nézzük meg az 1890-től kezdődő konfliktusokat kronológiai sorrendben, amelyek a magyar állam és a magyar államban élő nemzetiségek között megjelentek. 1892-ben a Román Nemzeti Bizottság memorandumban fordult Ferenc József császárhoz azzal a kéréssel, hogy a magyarok román ellenes politikáját tompítsa az uralkodó. Az uralkodó ezt visszaküldte a magyar miniszterelnöknek, aki ezután eljárás alá vonta a képen látható személyeket, akik ennek a memorandumnak az aláírói voltak, hiszen a törvény adta fórumokat megkerülve közvetlenül nem fordulhattak volna az uralkodóhoz, és ennek a pernek, az úgynevezett memorandum pernek kemény ítéletek is születtek. Ebben 1-5 évig terjedő börtönbüntetést kaptak a képen látható résztvevők. Mai napig, vagyis hát napjainkban Kolozsváron például ennek a memorandum pernek, az áldozatainak, a meghurcoltaknak van egy emléke, emlékműve Kolozsvárot. 1896 a magyar millennium éve, az 1000 éves honfoglalás megünneplő ünnepség, és a nemzetiségek ebben az évben Budapesten tartottak egy kongresszust, és ezen a kongresszuson tiltakoztak az ünnepségek kemény nacionalizmusa ellen. 1898-ban a képen látható Bánfi Dezső vezette kormány minden település rendelkezést hozott, hogy minden magyarországi településnek egy neve lehet, egy hivatalos neve lehet, és ezt a belügyminisztérium határozza meg. Tehát egy néven, és nyilvánvalóan magyarul határozta meg a belügyminisztérium a települések nevét, és abban az időben nem alkalmaztak egynyelvű, kétnyelvű, háromnyelvű utcatáblákat vagy településtáblákat, tehát ez is a magyarosító politika egyik eleme volt. 1907-ben a trianoni kastélyban több órás beszédet mondó Aponyi Albert még mint kultusz és közoktatási miniszter egy törvényt alkotott, ez a Lex Aponyi, amely egy új népiskolai törvény volt. Ugye eddig a népiskolákban, ahogyan emlékszünk még rá, 1879-től mindenfajta népiskolában kötelező volt tanítani a magyar nyelvet, és csak olyanok taníthattak, akik erre képesek voltak, és ezután a Lex Aponyiban születik egy olyan fajta módosítás, hogy a magyar nyelvet nagy óraszámban kellett tanulni, elemi iskola alsó osztályaiban is, a nemzetiségi nyelvek rovására is. És a nemzetiségi tanítóknak is ehhez jól kellett tudniuk magyarul, ha ezzel nem voltak megfelelően képzettek a magyar nyelven, akkor elbocsátások történtek. Ugyanígy 1907-ben Csernován, szlováki felvidéken, szlovákok lakta településen az ábrán látható templom felszentelése körül volt egy nagy botrány. Ugye egy Hlinka nevű szlovák pap, akiről egyébként a II. Világháború idején fennálló szlovák fasiszta bábállam erőszakszervezetét, a Hlinka gárdát is elnevezték. Ennek a Hlinkának a kezdeményezésére jött Csernován létre ez a templom, épült föl, és közben Csernován őt akarták, hogy a felszentelést végezze. Erre nem volt lehetőség, mert egyrészt Morvaországban volt előadó körúton, amit egyébként engedélyezett neki a magyar bíróság. Miért a bíróság? Azért, mert korábban Hlinkát börtönbüntetésre ítélték a magyar állam megsértéséért, tehát a politikai közbeszédei miatt. Nos, Hlinka nem tudott elmenni a felszentelésre, el is volt egyébként a plébánosi tevékenységek gyakorlásától tiltva, ezért az illetékes püspök egy másik plébánost küldött a felszentelésre, aki hozta magával
Hlinka levelét, amiben azt kérte Hlinka a csernovai lakosoktól, hogy ne akadályozzák meg a felszentelést. De ezt ő nem nyilvánosan tette, hanem csak az egyházi előjáróinak juttatta el, ezért egy 4-500 fős tömeg fogadta a felszentelésre érkezőket, akiket 7 csendőr kísért, és hát tulajdonképpen az erőszakos jelenetek miatt és a gyalázkodás miatt a csendőrök kénytelenek voltak sortűzzel visszaszorítani a tömeget, és 15 halottja lett ennek az esetnek, és hát ugye óriási felháborodás, és több tíz letartóztatás és ítélet követte ezt. Érdekességként kell megjegyezni, hogy a 7 csendőrnek a többsége szlovák származású volt egyébként. 1914-ben, az első világháború hajnalán már a marosi nemzetiségi per zajlott, itt Rutén vagy Ruszin személyeket, 37-et ítéltek börtönbüntetésre magyar ellenes izgatásért. Tehát látszik, hogy a nemzetiségek aktivizálódtak, és tulajdonképpen verbálisan, intellektuálisan, verbálisan, és bizonyos esetekben fizikailag is szembefordultak a magyar állammal. Milyen következményei lettek ennek a magyar politikának, miközben a nemzetiségek aktivizálódnak, látszik, hogy a magyar politikai elit is egyre inkább erodálja a nemzetiségi törvényt. Milyen következményei lettek? Az egyik következmény az, hogy Tisza István hiába próbálta a világháború kitörése előtt a megegyezést a románokkal, a románok erre nem voltak hajlandóak. A magyarok nemzetiségi politikájáról az emigrációba kényszerült, vagy önszántukból emigrációba, külhonba távozott nemzetiségi vezetők, mint például Beneš, aki ugye cseh politikus volt, vagy Masaryk, ők egyfajta negatív képet közvetítettek a nemzetiségi politikáról a Magyar Királyságban. A képen látható Sitton Watson, aki egy angol újságíró volt, Magyarországról akart útikönyvet forgatni, de annyira felháborította az, amit látott Romániában és vagy felvidéken a szlovákokkal és a Erdélyben a románokkal kapcsolatban a magyar politikai elit és földesurak részéről, hogy írt egy könyvet, a faji problémák Magyarországon. Ez egy 1908-as könyv, és tulajdonképpen ez a könyv egy nagyon negatív képet festett arról, hogy a magyarok hogyan viselkednek a nemzetiségekkel, és hát itt kell megjegyeznem, hogy amikor majd eljön a Versailles környéki béketárgyalás, és ugye a magyarokat ugyan nem hívják meg, de az utódállamok képviselői ott vannak a trianoni békeszerződés kidolgozásánál, akkor ez a Sitton Watson a brit szakértő, tehát a britek részéről, az Antant részéről, ő a szakértő, aki tulajdonképpen a nemzetiségek igényeit alátámasztja az úgynevezett kutatásaival ennek a könyvnek alapján többek között. És ugye ennek az lett az eredménye, hogy a világháború alatt a nemzetiségek megfogalmazzák az elszakadási törekvéseiket, és bizony ezekhez az Antant hatalmaktól a különböző londoni vagy római titkos megegyezésekben támogatást is kapnak. Ugye a végére nem marad más, mint bemutassuk a kulcspontokat a folyamatnak a nemzetiségi politikáról, hogy a magyarság aránya növekedett a Magyar Királyság lakosai között a dualizmus éveiben, ennek ugye az okait bemutattuk. A nemzetiségek jogait az 1868-as nemzetiségi törvény szavatolta, amely azonban nem elégítette ki a nemzetiségek igényét a kollektív autonómiára. A dualizmus első másfél évtizedében a nemzetiségek passzívan viselték a sérelmeiket, 1890-et követően azonban egyre több konfliktussal terhelődött meg a magyarok és nemzetiségek viszonya. Ennek eredménye az lett, hogy a nemzetiségek magyar állami iránti lojalitása eltűnt, elporlott, és végül a nemzetiségek az első világháború alatt megfogalmazták elszakadási törekvéseiket, amelyhez a háborút követően megkapták a győztes hatalmak támogatását, és tulajdonképpen így jutottunk el a történelmi Magyarország felbomlásához.
aki ebben a témában mélyebben kíván elérmülni ismeretek, elmélyülni ismereteket, szerezni ezeknek annak a következő könyvek lapozgatását ajánlom, és köszönöm szépen a figyelmet.